Sziasztok, itt újra ezt után. Vannak rajongók, akik szerintem többet tudni rólam, mert kitaláltam valamit. Ebben a videóban megválaszolom, mik a kedvenc zenéim. Na, és ennek elég szokatlan választ tudok adni. Kezdjük a múltból. Kiskoromban csak apám számait hallgathattam egyfolytában, de akkor még létezett még magnós kazetta is. Apám rengeteg CD-t vett már nagyon régen, de a legtöbbjük rock. Az egyik az a Pink Floyd, ami szintén az én kedvencem is, meg aztán a Queen is a kedvencem. Meg volt Jethro Tull is. De azon kívül még van egy Celtic stílusú több mint egy CD-ben a Vangelis. Tehát az is a kedvenceink közé tartozott. A legjobb Celtic szám. Például mi a kedvencem a Vangelisből? Hát a John and Vangelisből például a Play Within a Play. Meg aztán a Chanquo. A Conquest of Paradise. Spiral. To the Unknown Man, 3 plusz 3. A Pink Floydból elég sok. Például, amit koncertbe tesznek, de legfőképp a Run Like Hell. Az Echoes is a kedvencem, pedig az olyan 23 perces. Shine On Your Crazy Diamond. Comfortably Numb. Queenből is nagyon sok van, de legfőképpen a Kind of Magic a kedvenc lemezem. Aminek az az érdekessége, hogy egy soundtrack a Helylakóból. Mint az a szöveg, hogy there can be only one. Vagyis, hogy végül csak egy maradhat. Még aztán... A kedvencém ezen kívül, amit apám nem vette meg a Kevinből, az a Made in Heaven. Ezt YouTube-ról tudom csak hallgatni. Apának megvan a harmadik lemezte az Innuendo-ig mindegyik. Csak a Queen 1-es, Queen 2-es és a Made in Heaven nincs. Később aztán több rockot is megismerhettem. Mint például a Metallica, a Nightwish. Mostanában de apám kedvence a Nightwish is. Nekem köszönhetően ismerhette meg. De amikor már eljöttem a középiskoláskort, akkor még több számot ismertem meg a számítógép segítségével. Például a mulatos zenéket. Mint az MC Hover, meg a Technő. Aztán a Groove House, de három Groove House lemezem is van. Aztán még egy érdekesség. Nekem még japán lemezeim is vannak. Az egyik a Kitaro. Majd. Aztán még olyan érdekes lemezem is van, hogy ami spanyol. A Hevia. Ő egy spanyol skóddudás. Tehát négyféle lemezem van. Etnico Manon Troppo. Al Otro Lado. Bassindrul. Van csak... mindegy, nem érdekes. Még a Neoton Familia a kedvenceim közé tartozik. Meg olyan, hogy azok a 60-as, 70-es, 80-as, 90-es évek. Meg aztán van All Stars Disco is.
Nekem is. Jó van, most térjünk rá egy olyasmihez, amihez most le kell kicsinyítenem a webkamerát. Mert a kijelző felvételt kell bekapcsolnom. Ezt használnom kell a YouTube-ot is. Mivel nekem ezt után csatornám van, ezért előre bekerülnek a legtöbb számok, amiket ismerek. Ja igen, a Szálguzabint is a kedvencem közé tartozik. Hogy míg a kedvenc számaim, azok egy velegbe is belekerülnek, például ide. Ez is egy vangelisztem, a Chunkwo. Azt is állandóan hallgatom. Jó, ezt nem hallgathatjátok meg, mert szerzőjogi sértést tartalmaz. Ezt is, amiket állandóan hallgattam, azok ide bekerülnek. Például ez, Holiday Nights. Ez is egy vangelisztem, a Brother Louis a kedvencem. Ezt tényleg nem hallgattam, de mégis kerül bele olyan is az egyvelekben, ami megközelíti a legjobb számokat is. Ecuador, az az All Stars Disco-ban van. Ja igen, a Boniem is a kedvenceim közé tartozik. A Scatman-t is szívesen hallgatom. Jó már szösző is kurva jó. A Lambada is. Son of Jamaica, Rastaman, Cherry, a Katona Joe is a kedvencénk közé tartozik, a Robert Mark Children is, elég diszkós. Szágozabban korábban még nekem Magnos kazettáról volt. Aztán de mi? Ja igen, az Abba is a kedvenceim közé tartozik, mindent végig hallgattam. Igen, ez is Vangelisztám. Meg a Mr. President a Coco Jumbo is a kedvencem. Hallgattam még az R5-ot is. Régebben. Na, az is benne volt az All Stars Disco-ban. Lássuk, hogy egyben az egyvelben mit írnak be. Writing's not that easy, but Grammarly can help. Ez a legtöbb nyilván evangélis számokat tettek be. A Find My Way Home, az is a kedvencem. Igen, ez is a kedvencem, az Orinoco Flow. Nekem is van ennyi a számom. Hát ez inkább Celtic számok vannak itt benne. Szóval itt írnak-e valamit még? Hát amit a rádióban hallgatnak, az is, azok nagy része is a kedvenceim közé tartozik. Most érjünk rá olyasmire, hogy mi a legkedvencebb számom. Van egy érdekesség is a játék szempontjából, amit úgy hívnak avoidance, ami úgy hangzik, hogy túl kell élni mindenféle támadást egészen addig, amíg tart a zene.
És van egy közülük, amit a legtöbbször hallgattam, és több mint ezerszer, szó szerint. Az egyik a Voidance, amit túl sokszor hallgattam, ez a Kumi Kyoku Mix. Meg aztán a legtöbb a Voidance, az Miku Hatsune-tól származik. És a Kumi Kyoku Mix az 10 perces. Meg aztán a Miku Hatsune-szának azok mind japánok. Mint ezek itt. Lehetőbbük benne van az I Want Fan Game-ek között. Ebből válogatnak, hogy melyik legyen, melyiket tegyék bele a Voidance-be. És akkor, és amikor beleteszik, akkor meg Miku Hatsune cserikkel támad. De azt nem lehet elgondolni, hogy remek, remek hangja van. Ahhoz képest japán éneke. Ja, igen, a Gangnam Style is a kedvenceim közé tartozik. Hát Shakirától csak egyetlen lemezem van. Beatrice-től is egy 20 éves koncerten van. Ja igen, a Bee Gees, az is a kedvencem közé tartozik. De a legkedvencebb mindegyik között, amiket a legtöbbször hallgattam életemben, az a Ryu Seigu Mix. Ezt hallgattam életemben a legtöbbször, míg ahhoz képest, hogy 13 perces. Miért? Mert ezt tett a Voidance királyává. És itt a válasz a kérdésre, hogy miért. Bálugrás! Hát nagy kár, csak ennyien látták. Hát ez annyikor szerzőjog által védett, hogyha olyan rész kerül bele, amit mivel ez remixes, mindjárt megmondom miért. Egy pillanat, mindjárt. Na! A legkedvencebb számom a Ryu Seigu Mix-én még az AM miatt, mert több mint ezerszer kellett túlélnem. Most ezerszer kellett végigadnom ahhoz, hogy túléljem a Ryu Seigu Mix-et. Tehát 13 perc alatt. Ez a világon a leghosszabb Voidance csata. Azóta a kedvencem miatt a örömtombolásba kezdtem, hogy mennyi. Emiatt a győzelem miatt. Azért van itt 22 halál, mert ez másodikra van ez a győzelem. Nagyon felvakodom, hogyha az utolsó támadásnál fogok veszíteni.
távozz innen. Jaj. Bizony, és én mindig bírom. Na igen, ez azért van, mert sajnos le kellett, el kellett némítanom, de ez a része már szerzőjogától védett. Hát a hivatalosat azért nem mutatom meg, mert ez copyrightos. Kopiátos lett volna, hogyha az hivatalosat mutatom meg. Plan de Scala. Legyetek kedvesek hozzám, jelírások. Nem szabuk rajni. Csak így tesz oldjuk gondi. A következő az nehéz. Ne túl közel. Ne szólítsatok! Hú! Egy nyusz is támadás! Ez a dal, amikor érint egy csatát, vagy kaguját. Ne! Ne adjatok el este, ha idejétek! A következő számos szintén könnyű. Jöhet ne. Thank you.
Most jön Szuvákó Mória. A túltésző szuperbossza. Itt már 11 perc eltelt. Játta. Most két támadás. Ezt mondja, Miku Hatsune? Na, ahogy mondtam. A legtöbb Ivan fengében a legtöbb boss Miku Hatsune. És több nyer a bonyolítás. Finale! És ekkor jött a finale. Az Ryerson. Ne vedd el terem. Yes! Oh, gyerünk, Zsigo, mutasd egy kicsit! Yes! Kaszki! Szárugrát! És ettől akkor jött a pillanat. Vége. Az I wanna be the boss-ival. Ezért tomboltam. Így tett engem a játék a Bodinszeg királyába. Egy évet kellett szenvednem, hogy se sikerüljön. Úgy bizony. Ezért hallgattam a legtöbbször. Több mint ezerszer kellett végighallgatnom le, legtöbbnyire töredékesen. Azóta nem bírom megunni. Aj, Lici! De aki teljesen végig akarná hallgatni, javaslom ezt az oldalt. Ilyen itt lemezről nem lehet megszerezni, csak letölteni, maximum a gépről. A komikiokom is is megközelíti ezt a szintet, de ezt inkább olyan 500-szor hallgattam. Mert az I Wanna Be The Music-ot játszottam akkor.
És még valami. Mivel a túlontón azt akarta, hogy reakció videót csináljak, hát csináltam is belőle. Meg adott érte egy lemezt is. Tehát... tehát minden, ami a kedvencemben, az az egy veledbe tartozik. Persze lesz majd több is, amit, ami a kedvencem válik majd, de... de az, az is majd az egy veledbe került, mert lemez már úgysem lesz, mert drága lenne új lemezeket venni, mert minek új lemez venni, hogyha ott van YouTube. Úgyhogy... azt hiszem, elmondtam mindent. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomatok egy lájkot. Nőt, és írjatok kommentet, hogy miről akarnátok, hogy beszéljek. Jó van, de búcsúzom mára, sayonara!